A Margit híd budai hídfőjénél, a Gyóni Géza téren áll egy emlékmű. Ha megkérdeznénk a járókelőket, 100-ból 99 valószínűleg nem tudná, kiknek a tiszteletére emelték. 2001 óta folyamatosan megemlékeztünk Psemis oroszlányairól. Sajnálatra méltó, hogy Psemis még mindig nem nyerte el a közemlékezetben a méltó helyét és szerepét. Még a magyar történelem könyvek vagy az oktatás is keveset foglalkozik ezzel, pedig Mérnök műszaki csoda, Hőstettek sorozata. A budai Oroszlántól 6 órányi autóút a Hőstettek helyszíne. Útra kelünk Dél-Lengyelországba, és 100 évvel vissza az időben, hogy eljussunk Psemisbe, Magyarország várkapujához. A mai Szlovákia északkeleti csücskében érjük el a régi Magyarország és Galícia határát. Lengyel földön pravoszláv fatemplomok, elhagyatott zsidó temetők kísérik utunkat, a vallási és nemzeti sokszínűség emlékhelyei. A leszkói zsidó temetőben erdő nőtt a sírokra a II. Világháború óta. A térség történelme 1000 szálon kötődik Magyarországhoz. Létányomon magyar emlékekbe ütközünk. Tarnów egy időben Magyar Királyságnak a fővárosa is volt, hiszen Szapolya János itt talált menedéket. És a galíciai kisvárosban született, és lett a víz fölé temetve Bem József, a legendás tábornok. Tarnów városa Bem személyén keresztül is szorosan kötődött Magyarországhoz. Ennek az emlékére állítottam én magam, mint krakói főkonzul a lengyelek kérésére egy székely kapott 2000-ben, ugye, hogy egy kapun keresztül belépni a 3. évezredben, ez volt a lengyelek kérése. De a Galíciát kettévágó Szan folyó is magyar emlékhely. A nagy háborúban a központi hatalmak és a cári birodalom hadai a Szan 2 partján néztek farkasszemet egymással. Ez a folyó szeli át Psemis városát, és választja el a múltat a jelentől. Holló József altábornagy a kedvünkért kis kiállítást rendezett otthonában, hogy bemutassa a folyónál nem régiben előkerült háborús tárgyakat. Találtunk egy kis bicskácskát is, valószerű, egy kis csontnyelű bicska. Ezen a lőszeren pedig hüvelyen itt kiválóan látható a külső korrodálás, hogy ez vízből lett kiemelve. Egy repesz darabkát is hoztam az egyik erődből, amely azt hiszem, hogy ha élő testet talált, ez mindig végzetes volt. Az első világháború egyik legjelentősebb csatáit tudhatjuk itt magyar szempontból, osztrák-magyar monarchia szempontjából. A psemisli erőd a világ erődjeinek a sorában nagyon előkelő helyet foglal el. Évtizedeken át építették, és a verduni erődítmény mellett Európa legkorszerűbb erődítménye volt, szinte bevertetlennek tartották. A magyar verdőre súlyos megpróbáltatás várt 1914 nyárutójától. Amikor lelőtték Ferenc Ferdinánd trónörököst, és Európa államai rohantak a háborúba, az orosz gőzhenger váratlan gyorsasággal benyomta a monarchia határait. Augusztus végén orosz kézre került Lemberg, a mai Lvov. A monarchia serege elveszítette állománya 1/3, föladta Kelet- és Közép-Galíciát. Psemis magára hagyott övvárát az ellenség ostrom alá vette. A kérdés az volt, valóban bevehetetlene a védelmi gyűrűkből, erődök, tüzérségi és gyalogsági állások szövevényéből álló Psemis. Valóban kitart-e a hadmérnöki csoda, a téglából, majd vasbetonból épített, sokszög alakú, részben a föld alá rejtett erődrendszer, vagy az oroszok Budapestig és Bécsig masíroznak innen. Ekkor az erőd szélessége mintegy 30-55 km átmérőjű szabálytalan kört formázó erődrendszer.
Aki ma belép az egykori Przemyśli ostromgyűrű magjába, a lengyel-ukrán határ közelében fekvő monarchiás hangulatú városkába, az nehezen alkothat fogalmat arról, hogyan festett Európa harmadik legnagyobb erődrendszere. A főtéren magyar felirattal is ellátott lőszeres láda, amelyen Schweig figura üldögél, felidézve, hogy a derék katonának ezen a tájékon sikerült saját serege hadifogságába esnie. És 100 évvel ezelőtt ezen a téren játszottak rendíthetetlenül a magyar katonazenekarok, miközben az oroszok bombázták a várost. Ez még az embertelenségben is emberibb volt, mint például a II. Világháború. Pont azért, mert az ellenfélnek a viselkedése is nem az általános elpusztításra, hanem a csata megvívására, a győzelemre összpontosított. 1914. szeptemberétől még sikeresen ellenállt az első Przemyśli csatában az erőd. Ez óriási hőstett volt, hogy ezt a hatalmas túlerőt meg tudta állítani. Az erőd parancsnoksága az összlétszámnak mintegy 2/3 magyar katona volt, és általában alföldi mozgósítású, például szegediek. Föld alatti folyosók vezetnek az erődök szívébe és a várostrom idejébe. Néhány perces autóútra a városmagtól a sötét folyosók mélyén, mintha most is lövéseket, üvöltést és jajgatást hallana az ember. Az oroszok rendezték a soraikat 1914. november 2-ára, és sikerült körbefogni úgy az erődöt, hogy szinte roppanásig feszült. Tanultak az előző csatából, hogy itt komoly ellenállásra számíthatnak, ezért próbáltak egy fortéjjal az erőd harcosainak kiéheztetésével, a muníciók lefogyasztásával olyannyira lehetetlenné tenni a helyzetet, hogy ez a csata elhúzódott 1914. november 4-től 1915. március 22-ig. Felfedező útunkon bejárjuk a 8-as számú erődöt. A Ventovnyá a nyugatról jövő támadást volt hivatott megállítani. Megakad a szemünk egy piros-fehér-zöld szalaggal átkötött koszorún és az erőd leghíresebb magyar védőjének emléktábláján. Gyóni Géza közvitézként verekedte végig az ostromot, verseivel lelkesítette bajtársait, majd a szibériai Krasznojarszkba került. Csodálatos verseivel, amelyek katona szívekhez szóltak, hazaüzentek, és a könyve a lengyel mezőkön tábortűz mellett olyan gesztusa is volt Gyóni Gézának, hogy ezt a könyvet kiadta, hogy a befolyt összeget a hadjárvák részére és az otthon maradott családok segítésére szánva megküldte. Gyóni Géza 1917 nyaráig húzta a szibériai lágerben. Amikor meghalt a vele együtt fogságba esett öccse, követte őt a halálba. Holló József kutatásokat folytatott a távoli fogolytemetőben. A sírját megpróbáltuk 2008-ban, 2009-ben egy kis kutatócsoporttal Krasznojarszkban megkeresni. Jó eséllyel tudtuk bemérni ezt a részt, hiszen a korabeli fotókon már egy emlékmű állt, és az akkori temetési szokásoknak megfelelően rajzokat is készítettek. Ez egy picit a méréseket megkönnyítette, és az ottani hatóságok korrekten álltak rendelkezésre, csak aztán nem tudták folytatni ezt a kutatási periódust. A 8-as erődből északra a 10-eshez indulunk. Szántóföldek, tanyák között fut a földút. Az erőd messziről már felismerhetetlen, leginkább szétbányászott dombra emlékeztet. A természet 100 év alatt visszahódította. Az erődben 100 éves harcok nyomai. Végül az erdő mélyén meglátogatjuk a vén Száli nénit. A magyar katonák becézték így az 1-es számú erődöt. A ma
Ukrajnával farkasszemet néző Salisoliót utolsó töltényig védték, nehogy foltot ejtsenek becsületén az oroszok. Amikor átlépünk az erdő közepén magasodó téglakapun, alámerülünk a fenyegetést árasztó sötétségbe. A Salisolió az ostrom végéig csaknem 1000 tüzérségi belövést kapott. E sebek ma is láthatók a belső udvarban. És jól láthatók a második ostrom végkifejletének nyomai is. A kiéheztetés, a különféle betegségek, amelyek terjedtek az erődön belül, nagyon megtizedelték az állományt. Miután a körbezárt osztrák-magyar katonák kifogytak készleteikből, több mint 15 000 lovat öltek le, hogy azzal táplálják az éhezőket. Sebesültek, halottak mindenütt. Csaknem 130 000 osztrák-magyar katona és több 10 000 galíciai lakos rekedt az ostromgyűrűben. 1915 márciusára az utolsó kirohanás és a sikertelen felmentési kísérletek után reménytelenné vált a helyzet. Kuzmanek várparancsnok elhatározta a kapitulációt. Kuzmanek tábornok parancsot adott arra, hogy robbantsák fel a védműveket, a hidakat, a lövegeket, látunk is néhány képet a hidak felrobbantásáról, a San folyóba beesett hidakról, és a várföladásakor 9 tábornok, 2593 tiszt, és 117 000 altiszt és legénységi állományú katona esett hadifogságba. Ezeknek a nagy részét Oroszország különböző részeire szállították, és ott 1918-19-ig hadifogságban sínylődtek. Az erőd védelmében elesett hősi halottak nyugszanak Przemysz katonai temetőiben és a környéken. Az első világháborús galíciai temetők sok ezer magyar katona emlékét őrzik, névvel és névtelenül. Ezeket a temetőket az osztrák-magyar hadseregben szervezett temetőbrigád alakította ki. A táj kulturális hagyományait is figyelembe vevő módon építették fel ezeket a temetőket, általában dombon fekszenek. Aki meglátogatja a temetőt, már a mennyországba menjen, ezt sugallták a temetőt. Akik hősi halottak voltak, azok a mennyországba kerültek, függetlenül attól, hogy melyik hadseregben szolgáltak, nem tettek különbséget a temetőkben. Albert Schweitzer hangsúlyozta, hogy a hadisírok a béke nagykövetei, a sírokban nincsenek győztesek és vesztesek. Tízezrével nyugszanak e galíciai sírkertekben magyar katonák. Przemysz védelmének célja, hogy az erőd Magyarországot és Ausztriát óvja, csak részben teljesült, mivel saját erőinket is felmorzsolta. Igaz, 1915. júniusában, a harmadik ostromban a központi hatalmak seregei visszafoglalták a romos erődrendszert az oroszoktól. Magyarország kapuja, az ne csukódjon be soha. Ez legyen lengyel-magyar kötődés a két nemzet között, hiszen itt megmutatták a katonák, hogy a lengyel-magyar két jó barát, és nem csak, hogy együtt harcol, és nem csak, hogy együtt issza a borát, hanem igen, ez egy hosszú távú olyan híd, amely nagyon fontos a népek között. Przemysz az egy magyar erődítmény. Egyrészt a hősiességet jelenti, a hősi helytállást, másrésztről pedig a közember kiszolgáltatottságát a történelemben.